folytatjuk egy nagyon fontos témával, ingyenes alvással kapcsolatos tanácsadást indítanak, és itt ma már velünk a stúdióban a Magyar Alvás Szövetség elnöke, mert hogy van ilyen is, G. Németh György elnök van itt, és el kell mondanom, hogy amióta ismerem Gyurit, azóta az alvással foglalkozik. Jó reggelt kívánok, nyitó kérdése az volt, sziasztok, hogy alszotok. Jó reggelt. Amióta ismerjük egymást, ez egy egyet, és utána rátérünk majd az akcióra is. Ez egy változó, mondjuk úgy, hogy szakterület, vagy tehát tudunk, többet tudunk az alvásról most, mint mondjuk 20 évvel ezelőtt, amikor először beszéltünk erről? Az egyik leggyorsabban, legdinamikusabban változó tudományterületről van szó, hiszen azért tudjuk, amikor Edison felfedezte az elektromos fényt 100 éve körülbelül, hát azóta az egész történet úgy beleívódik az életünkbe, pláne az utolsó 20 év. Az elektronikus eszközök, az internet, a televízió teljesen átváltoztatták, meghatározták, és meghatározzák a mindennapjainkat, tudjuk, hát ebben élünk. Jó, hadd akasszam egy pillanatra a hóhért, te jól alszol? Én nagyon jól alszom. És jobban alszol mielőtt, tehát hogy nem tudom, hogy mikor tudtad meg azt, hogy hogy kell jól aludni, meg mit kell hozzá tenni, de jobban alszol most, mint az előtt? Hogyne, tudatos alvóval vagyok, és a kedves nézőknek is a figyelmét szeretném felhívni arra, hogy ha nem tudnak, tanuljanak meg aludni. De lehet kell tanulni, vannak persze, mostra. Hogy lehet. Hát először is a mostani időszak. Azt akartam, hogy a karanténra mondj most hát valamit, mert én ismerek olyat, de szerintem a szüleimnek is változott az alvási szokása, sokkal később fekszenek, több ideig néznek tévét, hogy otthon vannak egész nap, mindenki otthon van egész nap, jó esetben, aki tud, nézik a monitorokat. Sokan interneteznek, tehát ez azért felboríthatja az alvási ciklust. Nagyon felborítja, tehát az a jelzőseink szerint ugye nekünk van egy alvás rendelőnk is, ott folyamatosan jönnek a panaszok, hogy mit csináljunk, mert van, ahol ez már most gondot jelent. Na most képzeljük el egy családban, ahol, és főképpen ez a gyerekek szempontjából hívnám most fel a figyelmet, hogy ez egy elég komoly kérdés, ha ez a bizonyos cirkadián ritmusunk, ugye sokat hallottak már róla, kedves nézők is, ha ez felbomlik valamilyen oknál fogva, akkor ott egy-két napot még lehet balanszírozni, egy néhány napot, de hogyha húzamosabban időn keresztül, heteken keresztül megbomlik, megtörik ez a ritmusunk. De ez mi ez a cirkadián ritmus? Az hát az életünk egy bioritmus, hogyha egyszerűbben szeretném. Ami nekünk nincs, Györgyi, aki... Nekem van. Hol hajnalban kelünk, hol délután. Van, mert azért a fény és az éjszaka, tehát a sötétség és nap a változása itt azért azt nem tudjátok befolyásolni. Sok mindent tudtok, de azt nem tudjátok befolyásolni. És végül is, hogyha ezzel visszaélünk, és éjszaka nem alszunk, és nappal meg alszunk, hát ez megbomlik, ez az egyensúly, akkor jön a baj. Hát én minden szombat reggel szerintem te is egyébként adásidőben, amikor 5 órakor kelünk, vagy nem tudom, én fölkelek egyébként. Hát egy-két napig fölébredek, de aztán valahogy azért visszaáll. Azt mondtad, hogy a gyerekeknél most, azért, mert nem járnak iskolába, a szülő mire figyeljen, tehát ezért ne hagyjuk, hogy 10-ig, 11-ig tévét nézzen, hanem valahogy azt a ritmust kellene tartani, amit egyébként a hétköznapokban? Azt tapasztalunk, hogy engedékenyebbek a szülők, vagy erőszakosabbak a gyerekek. Tehát ezt tapasztaljuk, és bizony este azért az a lefektetés nem megy olyan könnyen nagyon sok családban. Tehát az még egy kis internetezés, még egy kis mobilozás a párna, vagy a paplan közelében, tehát ez nagyon-nagyon nem jó. És ez tehát rontja. Ez roncsolja. És azért egy olyan gyerek, akinek ugye ez a fajta ritmusa, hát elképzelhet, hogy ez mondjuk akár őszig is mehet, nem tudjuk. Mikor kell lefeküdni? A felnőtt lakosságra vonatkozóan más, ugye nyilván egy kisgyerek, meg más az idő, és az 7 és 9 óra az az időtartam, és 11 óra körül javasoljuk, tehát itt Közép-Európában. Másképp van a mediterrán országokban, és nyilván északon is, ahol ugye a reggeli, éjszakai, nappali változások. Hát Észak-Norvégiában van 2 óra fény, vagy 3 óra fény az És a gyerek mikor feküdjön le? Hát egy általános iskolás legkésőbb 9 órakor már ágyban helye, és ráadásul úgy, hogy előtte nem bedobjuk az ágyban, rá kell hangolni, tehát ezt az, hogy tanuljuk meg aludni. Tehát hogy is kell ezt? Tehát rá kell hangolódnunk arra az alvásra, hiszen egy folyamatos inger környezetből áttesszük magunkat egy olyan alvás állapotba, ami egészen más, tehát nyugodtságot kíván, és olyan körülményeket, amivel minél hamarabb tudunk átmenni ebbe a speciális, igen szép állapotba, amit alvásnak hívunk. Mi már ebben a pillanatban ugye részesei vagyunk az ingyenes alvással kapcsolatos tanácsadásnak, hiszen nem fizettünk azért, hogy nekünk és kedves nézőinknek ezt elmond. De mi ez az akciótok egészen pontosan, és hol lehet rá jelentkezni? Hát a Magyar Alvás Szövetség és a Budapesti Alvás Központ, a Benyőszki Orvosi Központban működik, ott indult el, és minden nap 5 és 6 óra között egy kitűnő alvás terapeuta
Balta vezetésével, Pálfi Brigitta vezetésében működik a dolog online, tehát Facebookon lehet elérni, nagyon egyszerű. facebook.per/orvosiközpont.hu, tehát így lehet, egyre többen kapcsolódnak, és rendkívül nagy érdeklődés van, tehát érdekli az embereket ez a téma, úgy gondolom, és segítsünk egymásnak, akik értenek ehhez a dologhoz, hogy hogy mit kell mondasz, hogy kiforduljon hozzátok, mikor kezdjen el gyanakodni, megijedni, hogyha már nem csak egyszer nem jól alszik, akkor nyilván nem kell, de mi az, ami már kóros? Hát a szomorú ugye az, hogy a magyar lakosság a saját felmérésünk szerint közel egyharmada nem jól alszik, tehát eddig se aludt jól. Tehát most aztán ez a karantén helyzet, ez még inkább felerősítette ezt, tehát sokan jönnek, akik kórosan nem jól alszanak, nyilván egy online képernyős tanácsadás nem helyettesítheti, mert ezt a szakorvosi megkereséseket, ezekkel is rendelkezés állnak. Pszichológusok, pszichiáterek, tüdőgyógyászok, szomnológusok, tehát egy szakértő csapat áll a tanácsadó mögött. Zárásként mondd el még egyszer, légy szíves, hogy hol jelentkezhetnek. Tehát ez a Magyar Alvás Szövetség és a Budapest Alvás Központ integrált központja, a Facebookon, az orvosiközpont.hu-n 17 órától 18-ig, minden hétköznap. Elfogultságom mellett is megszavazom a nap beszélgetésének, nagyon izgalmas volt. Egy-egy gyorsan még árulj el, nektek van egy elnökségetek? Igen. Az elnökségi üléseteken szoktatok, úgy egy... Van ünnepi alvás. Hogy az a sikeres ülés, vagy egy előadás, amikor a közönség nagy részt alszik. Ha nálatok ez a siker? Igen, valószínűleg igen, ez lenne a siker, de nyilván nem erről van szó, hogy nagyon éven, nagyon aktív elnökségünk van. Nagyon-nagyon szépen köszönjük. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen.